Nagy Gáspár, mérhető időtlenség. Mert a világ kimban, és az idő élivel édesül. Bizony, akkorra minden beérik. Szükség és rendelés szerint, akár gyümölcs, akár ha ember. Bizony, vizsgázó diák álmomban, szigorú fullánkos darazsak sisteregnek, cipelvén parányi fokolókat, és bizony híven téblából a harangszó. Mondom utánad, mikor az első csöndítés már szeptemberi harmatra téved, mikor nappal fecskéket gyűjt az ég, éjjel meg hullongó csillagokat. Hát megyünk szegény apámmal, a hegyi kápolna iránt, mulaszthatatlan, búcsúzkodva, mert kisasszony napján, ki eleven s imádtudó, láthatja csak faragott parasztbarokját. A belső kéket mérheti a pincelábazathoz, életét a teli hombárból kiömlő Marég búzához, mosolyát az anya és a fiú mosolyához.